Én szóltam neki, hogy ne csináljunk ilyen videókat. Tudtam, hogy ránk fognak találni, és tönkretették a gépet, és... Na jó, nyugodjál meg, add ide azt a kamerát. Sziasztok! Nem, nyugodjon meg mindenki, nem talált meg minket. Senki, egész egyszerűen csak annyi történt, hogy meghibásodott a számítógép. Persze, magától. Igen, magától, és az a merevlemez is meghibásodott, tehát az alaplap és az a merevlemez, amin a csatorna összes cucca volt. Aha. Igen, szintén magától, és sajnos nem csak ennek a csatornának, hanem a másik két csatornámnak is, viszont ott annyi előnyöm volt, hogy a tavalyi évről azért van mentésem. Itt, mivel ez egy teljesen új csatorna volt, itt semmilyen mentésem nincs, úgyhogy oda lett a következő felvett anyag, meg a csatornalogó, a leírások, minden egyéb, meg az ilyen előre tervezett dolgaim is, amiket szintén oda mentettem el. Úgyhogy sajnos ez van. Igazából most csak annyit szerettem volna mondani, azért akartam itt bejelentkezni, még ő előtte, de hát nem sikerült, mert megelőzött. Szóval ez egy ilyen szolgálati közlemény, csak azt szerettem volna mondani, hogy most egy ilyen picike kényszer szünet lesz, körülbelül egy ilyen maximum 2 hét, legalábbis ennyit tervezek, de ígérem, hogy utána jövök vissza, és újult erővel fogom belevetni magam itt a paranormális jelenségek sűrűjébe, és fogunk még találkozni a tilosban. Addig is vigyázzatok magatokra, és sziasztok! Jó lesz, ha mindenki vigyáz magára.